köszöntjük Önöket! Ez az STRTL híradó. 41 autó ütközött össze délelőtt az M7-es autópálya Zalai szakaszán. A rendőrök azt mondták, ilyen sorozatbalesetet még ők sem láttak az autópályán. Először 11 jármű ütközött össze, majd további 30. Az ország nyugati részén ítéletidő tombol, szakad a hó, viharos szél fúj, alig lehet látni és közlekedni az utakon. Mindenütt összetört kocsik vesztegelnek, a vége láthatatlan a sor. Hajnali 3 óta esik a hó, nyugodtan 10 centi hullott. A hófúvásban métereket sem lehetett látni, ez okozta a tömegszerencsétlenséget. 25 autót számolt össze az autómentős, de összesen 40-en rohantak egymásba. A csúnya rohantak, szinte lehetetlen volt megállni, akinek mégis sikerült, azt az utána érkező után vesztegő kocsisorba. Láttam előtte megjelent egy lámpa. Belenéztem tükörbe, kikerülni semmilyenség, 2 személyautó, utána cég is. Nem volt ahol már megállni. Abszolút semmit nem láttam, csak mikor koccantam, akkor láttam az előző autómat, de nem számot. Úgy esett, hogy operatőrünk a kamerát sem tudta megtisztítani, a szél belefut a havat, látni semmit sem lehetett. Ezért fordulva részeit lezárták a húzás miatt. Arra hívjuk a közlekedők figyelmét, hogy ezekben a térségekben egyelőre